Augusztus 16-án civil kezdeményezésre a Hajdúsági Görögkatolikus Gyermekvédelmi Központ Hajdú-Nánesváros önkormányzatával összefogva az egykori gyermekvédelmi ellátottak részére hazaváró ünnepséget tartottak. A nap célja a rég nem látott barátok hazacsábítása városunkba, valamint egy kis nosztalgiázás, a régmúlt felelevenítése. A programoknak a hajdú-nánási fürdő adott otthont. 2 év kihagyás után idén ismét megrendezésre került a gyermekvédelmi ellátottak hazaváró ünnepsége. Ezen a napon a Hajdúsági Görögkatolikus Gyermekvédelmi Központ gyermekei rövid műsorral készültek a programra látogatóknak. Kíváncsi az egér, szemét nagyra tártja, s az új egérfogót szörnyűködve látja. Szalad az udvarra, rémülten kiáltoz. Ez az egérfogó én rám halált hoz. Szalad hát a tyúkhoz, s elkezdi mesélni. Ám a tyúk leinti, nekem nincs mit félni. Szalad a disznóhoz a rémült egérke. Kíváncsi, hogy vajon aggódik-e érte. Ám a disznónak sincs oka aggódásra, magával törődik, nem is figyel másra. Az ünnepi műsort az intézmény vezetőjének, Bíró Istvánnak nyitó beszéde követte. A köszöntők sorát Csiszár Imre alpolgármester folytatta. Ezt követően pedig Erdei Sándor, a Hajdú-Bihar megyei területi gyermekvédelmi szakszolgálat igazgatójának megnyitó gondolatai következtek. Majd Búzás Lajos, a Bihari Állami Gondozottak Egyesületének elnöke, Lakatos Miklós és felesége Kovács Anita adta át a befogadó város elfogadó emberek díját Hajdú-Nánás városának. Köszönjük önöknek is, hogy ezt a kezdeményezést tettek. Köszönjük szépen. Ezt követően egy kis nosztalgiázásra, beszélgetésre, a régmúlt felelevenítésére került sor. Majd elkészült az ebéd, melyet jó ízű beszélgetés mellett fogyasztottak a programra látogatók. A nap megszervezése idén civil kezdeményezésből indult. Ez a rendezvény már meg volt rendezve 2 évvel ezelőtt, azt hiszem még azelőtt évvel is, 3 évvel ezelőtt is, nem olyan jól sikerültek. Nagyon kevesen jöttek el, nem hallottak a hírről. Hát nagyon szívünkön érezzük, mivel itt nevelkedtünk fel Hajdú-Nánáson, kötődünk Hajdú-Nánáshoz, a nevelőkhöz, a tanárokhoz, gyerekekhez. Úgy gondoltuk, hogy ez úgy hirtelen jött végül is az ötlet, hogy beszélgettünk, és akkor feljött, hogy de jó lenne ismét találkozni, de olyan jobban valahogy hírét adni, hogy minél többen megjelenjünk. Hát végül is ez a szívünkből jött ez az ötlet, szóval ez vágyunk volt. A korábbi 2 alkalomtól eltérően idén a hazaváróra nem csak az egykori ellátottakat várták a szervezők. Volt egy plusz célunk ezzel, lakásotthonos gyerekeket is szerettünk volna itt látni, vannak is itt, hogy ezáltal ők is lássák a mi nehézségeinket, elbeszélgessünk velük, és hogy mikre vigyázzanak majd, ha kikerülnek az életbe, mert az nagyon nehéz kezdeni kint az életet felnőtt, mikor nagykorúvá válnak. Végül is ez volt a célunk, hogy elmeséljük a történetünket, tanácsot adjunk nekik. A nap egyik vezérgondolatát Mráz Erzsébet Irma osztotta meg velünk, aki az egykori 4-es számú általános iskola pedagógusa volt. Ezek a gyerekek, akik itt vannak, ők a nagykoriba voltak, itt a fürdőúti koriban, és egy-egy évfolyam alkotott egy csoportot. És nagyon erős volt bennük az összetartás, és úgy érzem, hogy hiányoznak is egymásnak. Mint tényleg úgy nőttek fel, mintha testvérek lennének. És akkor volt egy csoportnevelő, aki kézbe kapta, vagy fogta őket, és akkor sok mindent megtanultak tőlük, tehát azért, én úgy gondolom, hogy azért, mert annak is volt előnye azért, hogy egyszer csak kijelentették, hogy az rossz, nem volt az olyan rossz. Én mind a 2-t kipróbáltam nevelőként, de azért, mert hiányoznak egymásnak. Sok élmény, sok gyermekkori élmény köti őket össze. Erzsébet saját bevallása szerint annak idején szívesen vállalt a 4-es számú általános iskolában olyan osztályokat, melyekben a gyerekek többsége gyermekvédelmi ellátott, azaz állami gondozott volt. Én ott kezdtem friss diplomásként, és nagyon jó csapat volt. És minden könnyebb, hogyha nagyon jó a csapat. És
és nekem nagyon sokat segített ez, hogy nagyon jó helyre kerültem. És azt hiszem, hogy akár nevelő valaki, akár tanárként dolgozik, akkor is a gyerek szeretet, ha megvan, akkor minden megvan. És minden ettől függ. És ha nekem fontos az, hogy ezekből a gyerekekből legyen valami, akkor akarom, hogy segítsek neki, és akkor tudok segíteni. Az állami gondozásban, illetve ma már lakásotthonokban élő gyermekek lelkivilága sokkal törékenyebb és érzékenyebb volt már annak idején is, és ez nyomot hagyott rajtuk. Nagyon érzékenyek voltak, annyira azt szoktam mondani, hogy mikor bementem, szinte tudták, hogy mennyi a vérnyomásom. Na most nyilván ebben van egy kis túlzás, meg nekem, ha gondjaim voltak, azt ők igazából abból érezték csak, hogy nem mosolygok annyit. De egyébként másról nem. Viszont tudták, hogy hozzám bármikor jöhetnek, nekem bármit elmondhatnak, nem fogom elmondani, ha tudok, segítek. És van több tanítványom, aki azóta is sok év után visszajött. Vagy például elhozta, ikergyerekei születtek, elhozta a gyerekeinek az albumát. Nagyon-nagyon szép dolog, és nagyon-nagyon jól esik az embernek. Erzsébet szívesen emlékszik és eleveníti fel az egykori 4-es számú általános iskolában töltött időszakot. Ugye a gyerekek eleve azért kerültek oda a nevelőotthonba, mert valamilyen probléma volt. Na most ezt ők különbözőképpen élték meg, amit teljesen megértek. És nekem olyan szüleim vannak, hogy én jobbat nem tudnék kitalálni sem magamnak, és én igazán tudtam, hogy ők mit veszítettek azzal, hogyha nekik nincs. És ez nekem nagyon sokat segített. Úgyhogy problémásabb volt mindig a B-osztály, nehezebb volt velük bánni, hamarabb oda mondták a gyerekek, amit gondoltak, de én ezzel is úgy vagyok, hogy őszintén mondták oda. Szóval nem azért mondták, mert ők most bántani akarnak, hanem azért, mert ők valamivel nem értettek egyet, és ehhez a gyereknek is joga van. És tudta, hogy én nem kezdek el ordítani, meg nem kezdek el veszekedni, meg nem írom tele az ellenőrzőjét, és nem is úgy mondta meg, hogy az sértő legyen. Úgyhogy én nagyon szívesen tanítottam őket. Illetve hát a mai napig, mert én most esenisekkel foglalkozom, csak esenisekkel napközibe, és 1-től 4-ig. Hát most inkább nevelőszülős gyerekek vannak, de végül is azt, hogy valami miatt kikerültek a saját családjukból, ezt nekik is csak meg kell élni. A hazaváróra természetesen egykori gyermekvédelmi ellátottak is ellátogattak, mint Lakatos Miklós és felesége Kovács Anita. Az ő közös történetük is Hajdunánáson kezdődött. Én a férjemet a nevelőotthonban ismertem meg 13 éves koromban. Hát még akkor csak ilyen udvarlások voltak, de végül is házasság lett belőle, 4 gyermekünk született. Úgy kezdtük az életet, nekem nagyon jó nevelőm volt, azt mondhatom, meg szerintem mindünknek, akik Hajdunánáson nevelkedtünk. Az én nevelőm Vitézné Mercs Katalin volt, aki mindenben segített nekem. Tényleg a pénzünket, ahogy végül is mi nem kaptuk meg a kezünkbe a pénzünket, ami összegyűlt az államtól, hanem közösen mentünk el a házat megnézni. Ő tényleg nagyon türelmes volt hozzám, házakról házakra mentünk, városból falukra, nagyon hosszú ideig, hónapokon át kerestük a házat, mindenben mellettem állt, és utána sikerült vennünk egy lakást Hosszúpályiba, mert a férjem valójában ott élt, mielőtt bekerült, ő onnan származik. Jó árba sikerült egy lakást vásárolnunk, és utána még a nevelőnk úgy szorozta a pénzt Kati néni, hogy végülis a gázfűtést is be tudtuk vezetni, fürdőszobás lakást sikerült vásárolnunk, a bútorokat azt használtan vettük meg itt Hajdunánáson, azt is így keresgéltük. Szóval ő nekem nagyon nagy segítség volt, Kati néninek az, hogy mellettem állt, hogy tényleg ő hitt bennem, bízott bennem, és tényleg ő segített. Anita elmondása szerint, miután elhagyták Hajdunánást, hiába sikerült lakást szerezniük és berendezniük, nagyon nehéz volt elkezdeniük a közös életet. Viszont utána nagyon nehéz volt elválni. Mikor ott maradtunk a lakásba, egy szobánk még üres volt, mert 2 szobás lakás sikerült,
olyan mégis egyedül éreztük magunkat, olyan kis tétlennek, szóval fel kell azért úgy készülni lelkileg is, meg nekem a boltba járás az nagyon nehézség volt, hogy elmenjek a boltba, az ilyen kisebbségérzetem volt, nekem ez nagy küzdelem volt. De ma már boldog családanya, aki fontos szerepet vállal a nehéz szociális helyzetben élő gyermekek segítésében. Én és a családom keresztény életet élünk, a debreceni szabadkeresztény gyülekezethez tartozunk. Hosszúpályiban helyileg, ahol lakunk, egy gyerekmisszió munka folyik, ahol 50 gyerekünk van, akik nagyon hátrányos helyzetűek, cigánytelepen élő gyerekekről beszélek, velük vagyok szombatonként, délutánonként alkalmak vannak, ez azt jelenti, hogy hirdetjük az igét, tanulmányozzuk a bibliai történeteket, emellett viszont segítenünk kell nekik. Szóval majdnem, hogy némely gyerek az utcán él, szóval élelmiszeret próbálunk biztosítani, mikor tudjuk nekik. Most nem dolgozom, én otthon vagyok, 4 gyerek mellett, viszont beadtam a pályázatomat a Hosszúpályi, ahol helyileg lakunk, a Dajka végzettségem van, és erre adtam be pályázatot, hát várom, hogy ha majd összejön, szólnak. A férjem, ő vállalkozó volt, építési vállalkozó, az sajnos most nem működik, szüneteltetve van. Ábri Zoltán gyermekként szintén városunkban élt állami gondozásban. Az ő önálló életét nagyban meghatározta egy cseretábor, melynek keretében Budapestre látogattak. Még kisrác voltam, és innen elmentünk Budapestre kirándulni, ilyen csereülültetés volt, és engemet nagyon megragadott Budapest, az a forgalom, az a rengeteg sziréna, az a rengeteg tömeg, és én azt mondtam, hogy na, én egyszer itt fogok élni. Soha nem lehet elfelejteni. És mondtam, hogy na, nekem ez a város, amin itt fogok élni, itt fogok letelepedni. És ez így is lett, mindent meg kell tenni a sikerért, mindig lépni kell, különböző akadályokat leküzdeni. Azt mondom, hogy szerencsém volt. Nem tudok más mondani, szerencsém volt, célra kell mindig törekedni, egy célt látsz a szemed előtt, hogy neked kell egy iskola, neked kell egy jó munkahely, neked kell egy lakás, ugye ezzel egyedül innen egy bőröndel ment mindenki el az útjára a 80-as évekbe, és egy bőröndből lehet építkezni. Ha van egy váltásruhád, én azt mondom, hogy abból már lehet építkezni, céltudatosan lassan, céltudatosan mindent el lehet érni. Zoltán Hajdunánásról elkerülve célokat tűzött ki maga elé, szakmát tanult és nyakába vette az országot, és elindult Budapestre. Úgy visszagondolva, ugye, hogy 86-ban léptem ki Hajdunánásról, és az életem, Budapestre kerültem, ez biztos, és nem találtam a helyemet. A lényeg az, hogy én elmentem mentőápolónak tanulni, amit utána sikeresen elvégeztem, és nagyon sokáig, hosszú évekig mentőszolgálatnál dolgoztam. Majd utána váltottam szakmát, vagy volt egy lehetőségem, hogy kimenjek Kanadába emberi jogot tanulni, és akkor éltem egy ilyen ösztöndíjas lehetőséggel, és így kikerültem Kanadába, tehát időközben itt már családot alapítottam, és az egész család, mindenki kijött velem együtt Kanadába, az ismeretlembe, tehát egy nagyot léptünk, és aki mehet, az nyert. Zoltán szavaiból a nehéz gyermekkora ellenére, vagy talán pont annak is köszönhetően, de sugárzik az élethez való pozitív hozzáállás és a küzdeni akarás. Visszatérve ugye a gyerekkorra, hogy kikerültem, nehéz volt, küzdeni kell, mindenért küzdeni kell, egyébként nem éred el, van egy ilyen mondás, de csodálatos küzdeni. Van cél, kell egy cél, hogy az embernek legyen egy célja, amiért dolgozni, küzdeni és életbe egy szintet elérni, egy még magasabb szintre lépni, megmutatni önmagunknak, a világnak, hogy lehet célt elérni, ki kell törni a skatujából, amiben azt hiszi a világ, hogy mi benne vagyunk egy skatujába. Ez tényleg így van, de van reménység nélkül van hit, mindent el lehet érni. Ábri Zoltán, mint egykori hajdunánási gyermekvédelmi ellátott, saját bőrén tapasztalva, egy jó tanácsot, egy fontos üzenetet tud átadni a jelenlegi lakásotthonokban nevelkedő fiatalabb nemzedéknek. Nem mondok közhelyet, de
Egy dolog kell hozzá, hogy meghallgasd az idősebbeknek a tanácsait, és tudjál megfelelő döntéseket hozni. Ahogy mondják az egykori tanárok, és mondják a felsőbb évfolyamban lévők, vagy a nevelők, hogy ez jó lépés, azt tedd meg, az rossz út, amerre el akarsz indulni, és hogyha ezeket a tanácsokat megfogadod, mint egy szülő, teljesen, mint a szülő, hogy irányítja a gyerekét, ugyanúgy vannak az otthonokban lévők, csak ott nem a szülők vannak, hanem tanárok, nevelők, ugyanazokat a tanácsokat, a jó dolgokat meg kell fogadni, és akkor mindenki tud, mindenki el tud indulni. Azt mondom, hogy borzasztóan nehéz az élet. Nem csak a családban lévő gyerekeknek, hanem az otthonokban lévő gyerekeknek még nehezebb. De egy reménysugár, egy reménység, egy megfelelő út adott a számukra az otthonokba is. Ezt nem lehet vitatni, hiszen azért került ki a családból, hogy rámenjen a helyes útra a nevelésével. És utána ő rajta múlik az, hogy azon az úton, hogy végig akar menni, hogy a tisztességet akarja követni, a jó indulatot, a másik emberre való törődést. Ez csak rajta múlik. Senki máson.